19. rész. Reggel Tom csendes. Nem beszél senkivel. Az éjszakára gondol. Amit látott, az félelmetes volt. Huckkal titkot hordoznak. A városban az emberek beszélnek. Mindenki a temetőről beszél. Tom hallgat. Nem mond semmit. Fél az igazságtól. Huck is fél. Este Tom az ágyban fekszik. Nem tud aludni. A sötétben gondolkodik. Tudja, hogy nagy titok van a szívében. A történet most komolyabb lett. A folytatás következik. 19. rész. Reggel Tom csendes. Nem beszél senkivel. Az éjszakára gondol. Amit látott, az félelmetes volt. Huckkal titkot hordoznak. A városban az emberek beszélnek. Mindenki a temetőről beszél. Tom hallgat. Nem mond semmit. Fél az igazságtól. Huck is fél. Este Tom az ágyban fekszik. Nem tud aludni. A sötétben gondolkodik. Tudja, hogy nagy titok van a szívében. A történet most komolyabb lett. A folytatás következik.